Tavaly engem pótvasernek vettek ide, vagy hát kezdjük el. A lot of times when you're interviewing a potential employee, regardless of the position, it's almost like an act. They're trying to say what you think that they want you to hear, or they're trying to say things that will make themselves appeal to me more. When in reality, we're just trying to get to know the person. We want to know what their personality is like. A két táborigazgató jött, és velük volt alkalmam személyes interjún találkozni, amin eléggé izgultam, mondhatom. Szerettem volna mindenképp jó benyomást kelteni, és sikeresen letudni. Már előtte és utána néztem a tábornak, ami szimpatikus volt nekem, és úgy egybe el tudtam képzelni magamot, hogy ez tényleg jó lenne, és szeretnék ott lenni. Az én élményem a táborvezetővel kapcsolatban, Dustinnak hívják, nagyon-nagyon jó fel volt, nagyon-nagyon segítőkész volt. Igazából a leges pillanattól kezdve azt éreztem, hogy nem nagyon fogom tudni elrontani az interjút. Rögtön a tábor az sötétben láttuk, de kellemes volt, így elsőre, hogy a faházakat megláttuk a sötétben, meg így maga az út, a fák, ilyen nagyon kis barátságos volt, és egyből így úgymond kellemes volt ott lenni. A szobáink is jók voltak, nem a legfelszereltebb, de hát amilyet így el tud képzelni az ember, hogy egy ilyen erdőmély táborba, ahhoz tökéletesen megfelelt. Szépen belaktuk, berendeztük, cuccainkat szétdobáltuk, és nagyon otthonos lett, jól éreztük ott magunkat. And for the life in the kitchen, I would say that kitchen is maybe the best department that you can work in as a support staff, because you can spend your time with your friends. So of course we have easy days, but we have also hard days, but if you have the right people around you, it is much more enjoyable. The atmosphere is more relaxed, and you can make jokes, and you don't even realize how much work you have. So this is something what I really appreciate about work in the kitchen. Actually, maybe about the life in Ireland, like in general, that you can go and you can make jokes with your bosses and nobody will get mad. So it is really like being with your family, with your friends all the time. So for me, this was really great experience, and I would recommend it. Ez a munka igazából abból áll, hogy a táborlapok ruháit mossuk, amiben a kedvenc részem az volt, hogy volt a Landrinak egy saját kis hatkerekű autója, amivel begyűjtöttük minden nap a szennyest, amit napvégén meg kiszállítottunk. Ezt onnan tudtuk, hogy mindig volt egy beosztásunk, amit megnéztünk, és akkor tudtuk, hogy épp melyik bankok, ugye szálláshelyek mosnak aznap. Ezeket begyűjtöttük, és mindig volt egy felelős aznap, aki mosott, a többiek pedig ugye a tábort tartották tisztán. Mi végeztünk minden egyes javítást vagy karbantartást a tábor területén, fűtől egészen a házak tetejéig mindennel mi törődtünk, a füvet nyírtunk, csatornát cseréltünk, ablakot, akár WC-t javítottunk, hegesztéstől kezdve járműjavításokig minden volt, úgyhogy aki ilyen műszaki beállítottságú vagy szeret barkácsolni, annak ez egy nagyon jó lehetőség, én nagyon tudom ajánlani. You find yourself in a place where a lot of people on your same age
are living, and they share things from different cultures, different nationalities, different continents. So that's something really cool. And at the end of the day, it's everybody's going for work, and that work is not that hard if you are working and having fun. So I think that's the kind of environment that you can find in a summer camp. Ami talán a legjobb egy ilyen amerikai programban, hogy úgy mész ki, hogy bárki lehetsz, de úgy jössz el, hogy végig önmagad voltál. És ami először eszembe jut Amerikáról, az, hogy olyan, mint hogyha egy másik bolygón lennél, mivel teljesen kiszakadsz a komfortzónádból és az addigi megszokott környezetedből, de ez abszolút egy pozitív dolog, mert új lappal indítasz egy másik valóságban, vagy egy másik világban, ahol mindenki elfogad, mivel a többiek is ugyanolyan helyzetben vannak, mint te magad, tehát mindenki egy szintről indul, ami azt jelenti, hogy mindenki egyenlő. Another great thing about camp is the possibility to learn English. So my English wasn't bad when I went there for the first time, but I was really shy to speak. And what camp gave me is that big confidence to speak, because now I know that even they are natives from America, Great Britain or Australia, they're not gonna judge me, because we learn their language, we're trying to speak their language, and they don't know ours, so they really appreciate that we learn their language, that we speak English, and really they don't care about the grammar and stuff like that. The most important thing is just to understand each other, and then everything is perfect. So don't worry if your English isn't that good, just go there and your English will become almost perfect. When I came home after first summer, I couldn't imagine I will stay here, here in Czech Republic, because I already missed camp, missed the people, because in camp you meet the people, but it's different. After two weeks you feel like they are your new family, so I miss everything a lot and decided to go again and then again, and then I couldn't go, but I'm pretty sure if I could go and I had an opportunity to go, I would go for sure. Even if I'm not in camp physical last summers, I'm still going back in my mind and thinking what we did. For example, on Thursdays we had a cookout, so every Thursday in the summer I'm thinking, oh, by the time we had a cookout, or 4th of July, by the time we were celebrating and watching fireworks. So I'm really curious how long time I will do this. Egy óriási emberismeret és önismeret, maga ez az egész amerikai út. Nincs mögötted az a védőháló, amit a családod, barátaid jelentenek itt Magyarországon. Egy nagyon nagy kaland. Azért azt fel kell mérni, hogy ki az, aki erre képes, hogy tényleg egy teljesen más országba, egy óceán választ el mindentől és mindenkitől, amit ismersz. De hogyha van erre affinitása az embernek, sőt, még azt mondom, hogyha nincs is affinitása, akkor is érdemes megpróbálni, mert egy nagyon-nagyon ismereti tréning, és egy csomó dolgot megtudsz tényleg magadról, hogy mire vagy képes igazán. As I said before, the best thing about camp is that it becomes your second home, and all those friendships that we made during the camp, which last till now, and I hope they're gonna last forever. So my relationship with my friends from Europe, it's amazing. I have a lot of friends from Europe. They're like family to me. I'm still in touch with friends that I met 5 years ago. So that's awesome. Nagyon sok barátságot, élményt, utazási lehetőséget adott nekem, és a munka is teljesen elviselhető volt, és egy kis közösségé formálódhattunk itt a táborban. Együtt lehettünk, megismertük egymás szokásait, a különféle nemzeteket, és szinte az összes otthoni problémádat ott hagyhattad, ami nekem személyesen a legjobb dolog ebben az egészben, hogy a személyes problémáidat otthon hagyod. Itt vagy egy új kis burokban, egy világban, és 2 hónapig biztosítva a munkád, aztán meg az utazásod, és akár 3 hónapot is Amerikában tölthetsz. Kell lennél több? It was really good,
experience and good to meet so many different people and different cultures around the camp. I found it was nice to see like just how people have different ways of life, and everyone was so friendly still, even though everyone was from different you know, like international countries and stuff. They were all still really friendly and really welcoming, and the best thing about it was we all had something in common through sport. So mine was basketball, and that's how I obviously was so close with Danny. But just by both of us liking basketball or music, we all shared the same type of interests, and then that's how you just gelled and got on with everyone. Woo! So sports at Island Lake, come and join us. We'll find something for you to do. Nagyon szerencsésnek tartom magam, mert ez az egész 3 nyár olyan különleges élményeket adott nekem, amit tudom, hogy a legtöbb ember egész életében talán sose tapasztal meg. Nem csak azt, hogy Amerikában kosárlabdát taníthattam, és rengeteg olyan embert ismertem meg, akik mindig részei lesznek az életemnek, és nagyon sok szeretetet kaptam tőlük, nagyon sok bizalmat, a kollégáimtól, a gyerekektől, akik a bánkomban voltak, a gyerekektől, akik a foglalkozásomon voltak, a főnökeimtől, akiknek nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy annak idején azon a viccesen jól sikerült interjún úgy döntöttek, hogy felvesznek. Nem sok magyar fiatalnak adatik meg, hogy kosárlabdát taníthattam az Egyesült Államokban, és rengeteg szeretetet kaptam azoktól a gyerekektől, a főnökeimtől, a kollégáimtól, mindenkitől, bíztak bennem, és teljes mértékben tudtomra adták azt, hogy mennyire hálásak a munkámért, és ezt nem csak úgy mondták, hanem tényleg komolyan gondolták. Nekem ezek nagyon sok mindenben a mai napig motivációt adnak. Dan's an amazing guy, and he was always there for me on and off the court as just a normal counselor and also a basketball counselor. Watched him play and thought wow, this guy literally destroys everyone he plays. And once he would come up and start training with kids on his hours off while he worked in the cafeteria, he noticed me, and I guess we just had a bond right away. And he started training me all throughout the summer of 2018, and by the end of the summer, Matt came up to me on the last night and asked me if I wanted Dan to become a real counselor, not just someone who worked in the dining hall. And I said, of course, because he's a great guy too. And starting 2019, he was the basketball counselor and he was a real counselor. And all this time I've had with him training, I've just become such a much better basketball player. And I just gotta thank Dan for that. So, second home, friendships, learning English, but now I think the coolest thing about going to camp is traveling. Megvalósult az elképzelhetetlen őrült álmom, hogy én bejárhattam az Egyesült Államokban azokat a helyeket, ahova igazából mindenki szeretne eljutni, és hihetetlen élményt adtak, és teljesen megváltoztatták az életemet. Everyone wants to travel, so you will always find someone who will go with you for a trip. For 3 years when I was in camp, I visited a lot of places. First year we were travel whole West Coast, and the other year we went to Miami. And every year after camp I spent a few days in New York, because it's my favorite city and I could visit wherever I want. Általában, amikor valaki tábor után utazásra adja a fejét itt Amerikában, akkor mindig 1-2 helyszín lebeg a szem előtt. Az ilyen időzélesen kötelező körök általában ugye mindig a nyugati és a keleti part, mint például Kalifornia és Florida. Tehát ugye itt találhatók talán a leghíresebb látványosságok. Természetesen első évemben én is ezekkel kezdtem. Első évben Kaliforniába utaztunk, és itt csináltunk egy kis roadtrippet. És ez azért volt jó, mert ugye a tábor alatt megismert ismerősökkel, barátokkal összefogva közösen sokkal könnyebben és egyszerűbben tudtak utazni. Egyszerűbb az autóbérlés, a szállásbérlések, mindegyik praktikusabb, így is olcsóbb.
Monday.